Sziasztok! Ma ismét két hasonló szóval jövök, amiknek a használata időnként fejtörést okoz a tanulóim számára. Ezek pedig a die Uhr és a die Stunde szavak, amelyek mind a kettő azt jelenti, hogy óra. De mégsem mindegy a használatuk, mind a kettőnek két jelentése van, és semmilyen körülmények között nem használhatóak egymás helyett. Kezdjük először a die Uhr szóval. A die Uhr egyik jelentése a időpont. Ez ist 12 Uhr, 12 óra van. A másik jelentése pedig maga a tárgy, az időmérő eszköz, tehát az óra, a karóra, a falióra, bármilyen óra, ezt jelenti még. Tehát neki ez a kettő jelentése van. A die Stunde szó jelentése pedig az eltelt idő. Ich schwimme jeden Tag eine Stunde. Minden nap úszom egy órát. A másik jelentése pedig, ezzel gyakran találkozhatnak a tanulók, a tanóra. Die zweite Stunde ist heute Mathematik. Ma a második óra matek. Szóval nem helyettesíthetőek egymással, teljesen más jelentésük van. Azaz nézzünk egy varázsmondatot, amiben mind a kettő benne van. Die Deutschstunde beginnt 9 Uhr. A német óra 9 órakor kezdődik. És egy másik mondat. Meine Uhr geht eine Stunde vor. Tudjátok, hogy mit jelent ez a mondat? Írjátok meg kommentben.